Sziasztok! Ebben a videóban gyorsan kiszámoljuk, hogy mennyit költöttem eddig a kertre, még én magam se tudom, illetve hogy mi várható még, mik a tervek. Úgyhogy menjünk is szépen sorba. Van egy ilyen kis felülnézeti skiccem, és abban most a pirossal bekeretezett résszel foglalkoznék először. Ez a lenti terület, ez egy parkolós terület lesz. Erre eddig egy autókövet hozattam, ami nem lett teljesen elég, azóta sincsen kész. Ez 150 000 volt, hogyha azt mondom, hogy még 50 000-et a következő autóból ide kell hordani követ, akkor nem tévedek nagyot, úgyhogy ez 200 000 ez a kis kő, illetve megcsináltam itt ezt a kis gabion falat, ami körülbelül 50 000 forintba került. Oké, ami ide még kell, az, hogy lesznek a térkőben ilyen kis padlóvilágító kis lámpácskák. Ezt vettem, ezek már megvannak az egész kertre. Ez összesen 25 darab van, és 167 000 volt. Akkor ami még szintén megvan a teljes kertre, és már azóta ki is szállítottam, az a térkő, szegélykő, minden egybe 250 négyzetméter, meg 100 méter szegélykő volt, összesen kereken 2 millió forint. Ezt a fajta térkövet választottuk. Fölé, arra a területre végül úgy döntöttünk, hogy nem követ rakunk, hanem bezöldítjük. Úgyhogy rakunk ilyen georácsot, és utána beültetjük ilyen földön kúszó növényekkel. Ez nagyjából egy ilyen 150 000-es költséget fog jelenteni. A térkő alá nagyjából 100 000 forint a rétegrend. A másik oldal, ezzel szemben mi terület. Itt tök jól állunk, beültetődött a két pálma, ami összesen 1300 euró volt, két termődatója pálma. Elköltöttem még ide egy fél autó követ, ami volt ugye 75 000, illetve ezeket az ültetőládáknak a faanyagait vásároltam meg lazúrostól. Itt van még 2 talomba, ami majd később kerül felhasználásra, ez volt 150 000 forint összesen. A költségbe itt majd még a füvesítés lesz, kell egy autó föld, a füvesítéshez 100 000, illetve mulcsozni fogunk még, ami szintén 50 000 forint, kis kerti szegéllyel, tehát mondjuk 200 000 forintból ez a terület már kijön. A rendszerhez szerintem már nagyjából mindent megvettem, a központot már el is kezdtem összerakni, 250 000 forintot költöttem rá, nyilván még pár apróság majd kelleni fog, de elvileg mindent megvettem, ami a teljes kerthez kelleni fog. Felfelé végig ugye csak térkő, semmi extra az autó feljárónak, ehhez már térkövet mondtam, a világítást mondtam, illetve a térkő alá a rétegrendet, ugye durván 200 négyzetméterre, hogyha számolunk, akkor olyan 500 000 forint körül lesz alá a CKT, Zizi, stb. Még számoljunk itt a feljáró mellett 2 autó sziklát, amit már elkezdtem berakosgatni, de még rengeteg híja van. Ez összesen 300 000 forint. Akkor a következő területünk ez a füvesítendő rész. Itt már a sík terület megvan, illetve a támfal is megvan. A támfalra 250 000 forintot költöttem. Amit ide még költeni kell, az egy nagyobb adag föld. Körülbelül 5 autónyi földet fogok a füvesítés előtt betermelni. Az 400 000 forintomba fog kerülni, és akkor még egy kis kerti szegély, ez az amaz, hogy kerek legyen a történet, az még 50 000. Következő terület az a fenti rész, a sütögetős rész, illetve a csobogós. Ez 2 részből áll, az egyik az itt oldalt, ez a vízeséses csobogós rész, amit még gyakorlatilag el se kezdtem, csak a terület van kialakítva. Itt sok tapasztalatom nincsen, de ahogy számolgattam itt a fóliát, követ, egyebeket, ez egy 300 000-es történet lesz ez a kis csobogó, így szivattyústól, mindenestől, hát majd meglátjuk. Na akkor ide fentre tök egyszerű dolgot szeretnénk, egy egyszerű kis ilyen nyári konyhás sütögetős, kiülős részt. Itt azóta megálmodtunk 2 napi torlát, ahogy nézegettük, ez egy 100-as lesz, a 2 napi torla oszloppal, illetve ami nagy tétel lesz itt fönt, az maga a sütögető, asszony talált magának valami olasz katalógusba csodaszép sütögetőt, ami így néz ki, egészen biztosan nem adunk érte ennyi pénzt, úgyhogy
Ezt megpróbáljuk összerakni ilyen épített konyhaként, ugyanígy lemezekből szépen lehajtva, már megvan hozzá a lemez is, az ajtók is, minden. Ez ilyen 400 000-ből ki fog jönni a csiliárdos bútor helyett, hát meglátjuk, hogy milyen lesz. Erről majd készítek videót. Ezen a felső területen más komoly feladat nincsen, itt egy kis mulcsozás, egy kis füvesítés, hogyha 50 000-et hozzáadunk a majdani költségekhez, akkor nem tévedünk. Terület maradt hátra, az egyik itt a feljáró az épület mellett a bejárati ajtóhoz. Itt gyakorlatilag a támfal része az készen van, erre földestől, mindenestől 200 000-et költöttünk, itt erre a fönti részre pedig már a faanyagot ugye beszámoltuk, a mulcsozás volt egy 10-es, és nagyon más itt nem is fog történni. Ami itt még hiányzik, az a lépcső, a feljáró lépcsőnek a kialakítása, ami a látványterveken ilyen tömkő lépcsős. Nem nagyon tudom, hogy mennyiből fogom megúszni, úgyhogy egyelőre egy 5 kilóval számolok erre a területre költségként. Utolsó területünk van egy ilyen magas ágyásos kialakításunk, erről is van külön videó, már ez készen van nagyjából. Ez mindenestől, földfeltőztésestől 300 000 forintba került, tehát maga a gabion, a zsalukőfal, maga a magas ágyás anyaga, minden egybevéve 300 000 forint volt. Egyébként megjegyezném, hogy azóta már ugye eltelt a nyár, és tök jól működik a magas ágyás, rohadt sok termésünk van. Kimaradt még az, hogy 200 000-ért vettem elektromos cuccokat, leginkább kábeleket, ugye a kerti világításhoz, illetve a pálmák teleltető kabátjának a fűtéséhez, meg egyéb elektromos helyek, csatlakozókhoz, stb. Elvileg mindenre elég már. Nyilván majd még itt is apróságokat venni kell, és amint még egy jelentős tétel, hogy van egy pár növény, amit nagyon szeretnék a kertben, ilyen cikász, meg jukka és társai. Erre rászánunk 1 milliót körülbelül. Minden ilyen növényt Szlovákiába fogok megvenni a Neka Gardenben. Mindenkinek ajánlom, bazi nagy készlete van, nem ígérget össze-vissza, odamész, megveszed, és rohadt jó áron van minden. Úgyhogy ezeket szépen lassan majd beszerezzük. Nagyon durva. 8,5 millió, és mint minden költségvetés biztos, hogy szar, tehát hogy ez legalább még 1,5 millió, mire minden készen lesz. Tehát, hogyha akarsz egy kertet, ami ugye kicsit jól néz ki talán, vagy egy kicsit így modernebb, akkor egy 10 millió, úgyhogy magadnak csinálod, és megszakadsz. Nagyon durva. Azt a kurva. Jobb lett volna nem összeadni. Na, most pihenünk egy pár napot, és utána teljes erőbedobással nyomatjuk tovább. Iratkozzatok föl, ugyanis rohadt sok állandó nézőm van, aki minden videómat megnéz, de mégiscsak 2000 feliratkozóm van. Úgyhogy iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot, mert ezen múlik, hogy hány embernek mutatja meg a YouTube a videóimat. Sziasztok!